Ez gyanús. Ez Facebook gyerünk. Mi vagy? De valami elemús. Mi ez? Retro burger. Hol az tőle? Kedvér. Retro burger. Várjál. Ez csak a fele. Tegyen rá egy kis kenyeret is. Nem. Andor retro burger. Tárkányi módra. Hurka zsírra lő. Hurka zsírra lő. Ezt tudom mondni, annak megmutatjuk, ez durva lesz. Barok káposzta így. Alanatúra. Ne figyelj. Öcsém ide. Az mi? Ábörkáj. Iborka. Azaz. Kettő. Érted? Az már Hogy mennek egy végét, nem tudja borítani. Elírom, amikor lesz hát. Tele van boddal. A végét nem már ide, hogy le tudja borítani. Várj, majd levegőt csak. Na. Várjál. Várjál. Retroburger legyen csapat. Várjál. Ide teteje. Várjál, nem úgy veled. Várjál. Igen. Csinálok egy pálinkát. Pálinkát én csinál. Várjál. Kurva is. Igen. Én nem jön ki kalából. Bele van fagyva. Mégis december van lassan. Igen. Látom, milyen hurkát süttél, bele van fagyva a zsír. Szájában. Hát ez überkemény, hát én megfúrok. Ez nagyon kemény. De jó van már. Így belefektessem, hogy állítsak. Tegyünk rá egy másik izé? Ott van. Várjál, szintken kezdni, nem úgy van az. Még nem tudjam. Még ott kicukálni ez egy kicsit. Még nem így az, hogy itt van a kicsit. Várjál, kanálon nem maradjon már Elvegyük java. le a kanalat, nem pálinkával, mert... Nyomjél egy kicsit, nyomjél. Jó? Na. Hát ez nagyon jó. Kis pálinka. Ez nagyon jó. Figyelj, pálinka. Kávét is. És meg kell gyújtani. Flambír. Köcsöggyújtó. Nem. Köcsöggyújtó. Adj már egy gyújt. Jó már. Zoli. Nem gyulladsz meg. Jó. Nem van. Flammi. Csak ott Egy kis allanatúra szendvicset nyomok hozzá, így. Most flambírozz meg. Berglis, szopjon le, így ahogy. Na és akkor most kóstold meg. Gordon Ramsay elment a faszomba. Gordon Ramsay így allanatúra munkásra, vagy fűrészporral megkezdi. Nem, az csak izé, nem fűrészpor. Azt Ilyet tettél bele, Geci? tettem, van benne. Tujját! Van benne, az nem kell. Tujját! Tegyél bele félforgácsot. Allanatúra. Félforgács van benne? Figyelj, így a YouTube-ra felmegy, akkor figyelj. Kurva kemény! Ez nagyon menő szendvics. Csapasd le egy kis sörrel. Várja. Azt vett fel a Geci, mikor eszik. Azt az így. Akar a ló. Borba egy cigarettát, küldjél hozzá a comba. Valami megbesírok-e? Ez szarvus öreg. Nem McDonald's, meg nem Hubba Bar, meg a faszom. Barburger! Ez szarvus, bazd meg. Pariburger. De alud a pálinkával megöntve. A flambíroztuk. Jó? Akkor most vedd meg. Azt mondja, mi ez a... Mi ez? Teszünk még nem, mi ez? Hogy élik Nem? Mert megiszom azt a fejreállót tőle. Még azt kell hasonlatni. No, jársz meg. Ja. Nincs fejleállás. Egyetlen így is mínuszban vagyunk. De már reggel óta. Egy elment ecsét helyére. Mert Ez itt van. Ja. Ez az íze, kedvé. Ilyen nem az, hogy jön ki van. Te menj innen.
Nekem már nem adok semmilyen információt. Nincsen chip. Ugye. Számláltad. Az ilyen. Vizes. Kék ruhában volt. Hú, de kemény. Ezt a borsodiaknak megmutatjuk. Hát milyen az uborkot ló ki belőle? Hát? Közben csipegetek már én. Kis húsit. Csipegesse. Hú, már én tele vagyok egyébként. Jó laktam. Gyerekek, ez hobbi. Nem az, amit tesznek, bazd már. Ez hobbi. Feri, ne leszeld a fűrész, bazze, már nem kell! Leszel, hogy most pont eszik.